Gyuri havonta 300 milliót keres azzal, hogy tejelnek neki a végrehajtók. Ezt állította egy korábbi vallomásában, és ezt továbbra is fenntartja a Schadl Vörner féle korrupciós botrány ötödrendű vádlottja. Schadl György tagadta ezt az állítást. Vörner Pál pedig azt mondta, nem ismeri az ötödrendű vádlottat, és semmi sem igaz a vele kapcsolatos állításokból. Bilincsben vezető száron kommandósok kísérték be a tárgyalóterembe a Vörner Schadl korrupciós botrány első és harmadrendű vádlottját. A tárgyaláson részt vett a másodrendű vádlott Vörner Pál is. Elhangzottakkal kapcsolatban. Csütörtökön az ötödrendű vádlott állt a bíróság elé. Kép- és hangfelvételt nem készíthettünk róla. A vádirat szerint A. Tamás ügyésznek adta ki magát, hogy elhitesse egy iskola tulajdonossal, hogy több millió forint lefizetéséért cserébe a legfelsőbb szinteken közben tudnak járni az elhúzódó engedélyeztetés felgyorsításában. A vádlott elismerte, hogy a közbenjárásért pénzt kért, de tagadta, hogy ügyésznek adta volna ki magát. Korábbi vallomásában azt állította, a megbízást R. Robert harmadrendű vádlottól kapta, akiről úgy tudja, ezért 150 millió forintot kért az iskola tulajdonosától. Robi azt mondta, ő ezt intézi, mert vannak kapcsolatai a minisztériumban. A vádlott azt mondta, R. Roberttel 2020-ban ismerkedtek meg, és állítása szerint Robert említette neki, hogy az engedélyeztetés megszerzésén Schadl György is dolgozik Vörner Pál segítségével. Nekem Robi a minisztériumi segítséggel kapcsolatban is azt mondta, hogy csak törvényesen járunk el. Feltett kérdésre elmondom, hogy azt mondta igen, hogy annak ellenére kell egy csomó pénzt fizetni az államtitkárnak, hogy törvényesen járunk el. Azt mondta, hogy ez jogszerű, ahogy ő a kapcsolataink keresztül éri el. A vádlott korábban arról is vallott, hogy Schadl György minden követ megmozgatott, hogy ne bukjon le. Elmondása szerint neki úgy jött le, hogy Schadl irányítja Vörnert, és ő fizethetett Vörnernek. A végrehajtóknak van egy új épülete, azt most rendezik be, biliárdasztal is van benne. Ott találkoztam Schadl-lal egy büntetőüggyel kapcsolatban, és Gyuri ott említette a Vörnert, mint egy kapcsolatát. Őt az iskolával kapcsolatban említette, azt mondta, ő segít intézni az iskola ügyét. Azt mondta, hogy majd üljünk le, beszéljük meg. Gyuri havonta 300 milliót keres azzal, hogy tejelnek neki a végrehajtó. Schadl György ezt tagadta. Azt mondta, sajnálja, de sem legálisan, sem illegálisan nem keresett soha havonta 300 milliót. Vörner Pál is reagált az ötödrendű vádlott korábbi vallomásaira. Egyetlen állítás nem igazat valami vallomásra kapcsolatban mondott. A következő tárgyalás június 5-én lesz, akkor a 20. rendű vádlottat hallgatják meg.